Hát az úgy történt, hogy az én mamám az zongora művésznek készült, aztán az közben jött a háború, és abba kellett hagyja. És a háború végén akkor azt tervezte, hogy a Bartóknál folytatja, arról volt szó, hogy a Bartók jön haza Amerikából, és akkor a Bartóknál folytatja. Még volt 2-3 éve, amit művészképzőben el akart végezni, és akkor a Bartók meghalt, és az anyám romokba dőlt, de a háború vége felé megismerkedtünk a Lehel Györggyel, aki Bórban volt lágerbe, nagyon mély barátság alakult köztük, és amikor az anyám romokba dőlt, akkor a Lehel azt mondta, hogy ő valakit tud, akitől az anyám ugyanazt megtanulhatja, mint a Bartóktól, és ezt ő elintézi. És akkor elintézte, hogy az anyám a Kadosához kerüljön, úgyhogy az anyám elkezdett a háború után a Kadosához járni a Zeneakadémiára. És aztán ebből először a Kadosa részéről egy szerelem lett, amit az anyám, aki nagyon nehezen heverte ki, hogy az apám közben meghalt a háború legvégén. De egy idő után, főként a nagyanyám rábeszélésére hajlott arra, hogy mégis szóba álljon a Kadosába, és akkor 48. januárjában összeházasodtak. De már előzőleg is nagyon sokat járt a Kadosa hozzánk, és nagyon jóban voltunk, úgyhogy mire ők összeházasodtak, addigra én már teljesen apaként szerettem őt. Az első emlékem az az, hogy akkor már az anyám járt hozzá, és ő meg néha járt hozzánk, és én a Fodor Zeneiskolában tanultam zongorázni, és az igazgató volt a tanárom, és az ő szobájában volt egy óriási nagy tabló a háború előtti tanárokról, és tudtam, hogy a Kadosa is ott tanított, és írtó kíváncsi voltam rá, és amikor egyszer a tanárom kiment a teremből, akkor fölmásztam az íróasztal tetejére, ami ott volt a kép alatt, és próbáltam megkeresni, és nem találtam. És akkor bejött a tanárom, és kérdezte, hogy mit keresek én ott, és mondtam neki, hogy a Kadosát keresem, és azt mondta, hogy azt mondta, nem fogom megtalálni, mert én egy kopasz embert keresek, de akkor, amikor ott tanított a Kadosa, akkor még holló fekete és sok haja volt. Úgyhogy ez az első emlékem a Kadosával kapcsolatban. De aztán egyébként is nagyon-nagyon jóba lettünk, szóval ő nagyon borzasztó, figyelt ránk, meg segített mindenben, úgyhogy amikor valamikor 40-es évek vége felé egyszer elutaz valamilyen a versenyre, talán Moszkvába utazott, nem tudom, valahova elutazott hosszabb, mondjuk 2 hétre valahova, és mi egyedül maradtunk otthon az anyámmal, akkor én sírógörcsöt kaptam, hogy ki fog minket most már megvédeni, hogy a Pali elment, mert hogy Palinak hívtuk, nem hívtuk apának kapcsolatban, és voltunk, és végig, hát az anyám elég hamar meghalt, úgyhogy akkor utána még sokáig csak ő volt, úgyhogy... És édesapád hogy halt meg? Édesapám az lágerbe volt, és amikor vitték, nem tudom honnan, hova, de már Ausztria területén, tehát ez már május 5-én volt, tehát annyira a háború végén, akkor halt meg valahogy útközben.
Akkor ez egy ilyen közös sors egy kicsit, mert a Kadosa is, ugye olvastam valahol, hogy munkaszolgálatos volt. Hát igen, ő is volt munkaszolgálatos. Hogy ez, mert erről nem ír semmi, erről tudsz valamit, hogy ez hogy történt, hogy élte túl, mert valahol mondja, hogy ő azért dolgozik a közért, mert hogy hálás azért, hogy túlélte a háborút. Hát mindenki, erről sose beszélt, hogy ő hogy arról beszélt, hogy ő azért tudta ezt túlélni, mert hogy minden körülmények között nagyon vigyázott arra, hogy egészséges maradjon, és hogy a legnagyobb télben is vízébe hóba ledörzsölte magát, hogy tisztálkodás, meg ilyesmi. De mondjuk a Kadosának nagyon nagy szerencséje volt, hogy ő nem dohányzott, meg az apám szerintem többek között azért is halt meg, mert hogy elcserélte a kaja adagját cigarettára, és gyakorlatilag éhen halt. Fodor zeneiskolába jártam, igen. Az egy nagyon híres zeneiskola volt. A Kadosa ott tanított. Hát nagyon ott, korán ott kezdett már el a Fodor zeneiskolába, ott kezdett el tanítani, igen. Hogy mondjam, az mindig szívesen emlegette, nagyon szeretett tanítani, nagyon jó kollégái voltak, akik egyébként ott maradtak, és aztán később átkerültek a konziba, akkor még a Bartók konziba, Semmelweis utcába, amikor ez megalakult 49-ben, onnantól kezdve már én is ott tanultam. Annak volt a Sándor Frigyes az igazgatója, az első igazgatója. És aztán az anyám is ott tanított. Ő mint zongora művésztett sokat azért, és az mondjuk nem a zeneiskolától függetlenül, tehát, és az még az 50-es évek, ameddig ő zongorázott, addig rengeteg kortársat játszott. Úgyhogy ő volt az első, aki például Schönberget, meg Alban Berget, meg ilyeneket játszott a Zeneakadémián. És az egy nagyon izgalmas dolog volt, mert ő csinálta azt, hogy szünet előtt eljátszotta a műsort, és akkor szünet után újra eljátszotta a műsort, mert azt mondta, hogy ezek olyan darabok, amiket nem elég egyszer meghallgatni, és most már, hogy ismerésként fogják meghallgatni másodszor. Valamelyik diákja mondta, hogy mindig mondta, hogy egyszeri hallgatás, az nem hallgatás. Nekünk ezt a Vidovszky mondta mindig, úgyhogy valószínűleg ez így öröklődött, de hogy akkor ezt koncerten is megcsinálta, az egészen... Koncerten is megcsinálta. Egyike volt az utolsó koncertjeinek, amikor csak ilyen dodekafon, meg ilyen zenéket játszott. Élharcosa volt annak, hogy a kortársakat kell helyzetbe hozni. Úgyhogy, és ott a baráti köre is így alakult, tehát nem véletlen, hogy de nem csak, amit mindig szoktak mondani, hogy a József Attila meg a Kassák, mert velük azt hiszem, hogy talán a japán kávéházba jártak, vagy valamelyik kávéház, volt egy törzs kávéházuk, oda jártak, és hát az egyébként logikus, mert az ott a Zeneakadémia, meg a Fodor Zeneiskola szemben van, szóval az a környék volt. De hát abból az időből rengeteg ember járt oda, és ott találkoztak. És... Kikre emlékszel még, akiket esetleg említett? Hát a Vas Istvánt például. A zenei szek közül a Szelényit emlegette sokat, és hát a Szabó Ferenccel azzal ők osztálytársak voltak a Zeneakadémián, de mire én megismertem a Kadosát, addigra már semmi közük nem volt egymáshoz. És a speciál a Szabó aztán nagyon rondán is viselkedett, szóval ilyen nagy féltékenység volt, mert úgyhogy amikor kiadták 56-ba ezeket a személyi adatokat, akkor kiderült, hogy a Szabó állandóan jelentett a Kadosáról. Tudtam, hogy
kikkel milyen viszonyban van. De mondjuk a háború előtt akkor nagyon jóban volt a Szabolcsi Bencével. Van egy csomó olyan festő, akivel tudom, hogy nagyon szoros viszonyban voltak. De nem tudom, hogy ez volt közöttük olyan korú, akik lehettek a háború előtti ismerettség, de aztán volt egy csomó olyan, ami garantáltan háború utáni volt, például a Mátsai István, akivel Sárospatakon barátkoztak össze, ahol akkor volt egy alkotóház, ahova főleg festők jártak. A fiatalabbak közül a Vince Imrével nagyon jóba volt. És hát aztán volt egy csomó tanítványa, akiből később lett a Mihály András, a Sárai Tibor, ezek mind a tanítványai voltak. Hát a Rados. Hát a Rados az sokkal később. Úgyhogy aki igazán jó barátja volt a háború előtt is már, az a Somogyi László volt, aki azt gyakorlatilag majd nem megszakítás nélkül, mert hát még a Goldmark teremben is folyton együtt koncerteztek az Omikébe. Úgyhogy ő végig volt egész addig, amíg 56-ban el nem mentek a Somogyék. És aztán mondom, ilyen tanítványai voltak, ugye vitaztak, később a Ligeti, a Kurtág, a Mihály András volt, meg is voltam sértve, mert folyton azt mondta, hogy is jönnek a gyerekek. És akkor, mikor mondtam nekik, hogy ezt, de mindig azt mondta, hogy jönnek a gyerekek, és mi, ha már itt a húgom meg én, azt mondja, ti a lányok vagytok, mondta. De nem, egyébként ez végig így volt egész idő alatt, hogy anyám tanított a konziba, ő tanított a főiskolán, egy csomó olyan növendék volt, akik az anyámnál kezdtek a konziba, és aztán hát nem mindenki, de volt például az Ábrahám Mari, aki a Kadosánál folytatta. Minden évben volt egy évzáró kirándulás, egy ilyen egész napos, főként hajó kirándulás, amikor az összes gyerek, sőt később a hozzájuk tartozó férjek is jöttek. És hát mondjuk a Ligetiékkel, meg a Kurtágékkal, azokkal valahogy úgy ment át a tanítványból a barátba a kapcsolat, hogy észre se vettük, hogy hogyan. Kurtág nem is tudom, hogy kinél, de a Ligeti zeneszerzésre máshoz járt. Nem tudom, hogy kihez. De hát nagyon jóba voltak, és kölcsönösen mindent egymásnak megmutogattak, még már félkész állapotban is. És nagyon, nagyon sokra tartották egymást, és mondjuk ebben a kapcsolatban az is benne volt, ugye, hogy az anyám is aradi, tehát, és ők is Erdélyből jöttek, illetőleg Szászországból. Úgyhogy az is egy kapcsolat volt, külön. Tehát ez a barátság, ez tulajdonképpen a mai napig tart, mármint rajtam keresztül. És hát a Márta ott tanított a konziba, Kurtág Márta, úgyhogy kollégája volt az anyámnak, és akkor is nagyon, nagyon jóba voltunk. És a kis Gyurit a születése óta ismerem és szeretem, úgyhogy két zongora volt egymás melletti szobába, és akkor néha volt olyan, hogy a két zongorát, azt kinyitották a két szoba közötti ajtót, és a két zongorát odatolták közel a izéhez, és úgy csináltak két zongorás mindenfélét. De a tanítványok is szoktak két zongorás tesek. De közönség is jött, vagy ez ilyen nagyon nem, ez csak család. Hát nem is koncertszerű dolog volt, ez inkább óra, vagy próba, vagy nem tudom, előjátszás, szóval valami ilyesmi. De azért se húgom meg fuvolázni kezdett,
Hát én is 18 éves koromig horzongoráztam, horcsállóztam. De én lusta voltam, úgyhogy mire föleszméltem, addigra mindenki elhúzott mellőlem. Még 10 éves koromban minden versenyt megnyertem, de aztán hosszú ideig tényleg a túlélés miatti eufória miatt vettek részt mindenféle társadalmi megmozdulásba, aminek aztán 49 az egy nagy cezúrát jelentett, mert az mindenkit nagyon megviselt a Rajkper. De aztán utána még valahogy helyre billentek, és elhitték, hogy azért valaminek lenni kellett, mert hát ilyet nem lehet kitalálni. De aztán jöttek a kitelepítések, és akkor arra emlékszem, hogy az egy nagyon nagy törés volt. Szóval akkor olyan volt, hogy abban az évben például nem mentek el nyaralni, hogy itt legyenek, hogyha valakinek segíteni kell, akkor ők tudjanak interveniálni az érdekükben. És volt is olyan, akit sikerült a kitelepítéstől megmenteni. De hát sok minden. Aztán később, az 50-es években akkor is mindenféle ilyeneket csináltak, úgyhogy én rettenetesen bánatos vagyok, mert ez a rengeteg mindenféle ilyen tisztség, amit ő viselt, az elhomályosítja azt a rengeteg minden jót, amit ő annak kapcsán csinált, hogy olyan pozícióban volt, hogy exponálni tudta magát. De hát volt olyan, hogy emlékszem, hogy mentek ki valamelyik zenekarral, és ő mint szólista ment velük, és akkor behívták a belügybe, és mondták, hogy őt teszik felelőssé azért, hogy ne disszidáljon senki. És akkor mondta, hogy ő ezt nem vállalja, mert ő nem fog senkivel se ezért konfliktusba kerülni azért, hogyha nem akar hazajönni. És nem vállalta azt, hogy ő jelentsen bárkiről is. Úgyhogy nem... Volt olyan, például a Peskó, aki azt mondta, hogy ne izgassam magam az ő 50-es években, vagy 56 előtti szerepléséért, mert nagyon, nagyon rendes ember volt, és akit lehetett, mindenkit védett. De mondjuk, hogy azt én tudom, hogy volt olyan tanítványa, aki rossz káder volt, és ezért nem kaphatott ösztöndíjat, de nagyon szegény volt. És a Kadosa évekig minden hónapban a tanulmányi osztályon egy ösztöndíj mennyiségű pénzt odaadott azzal, hogy nem mondhatják meg, hogy ő adta. Úgyhogy az illető az hosszú évekig úgy tudta, hogy ő ösztöndíjas. Például ő benne volt a rádiónak ebben a zenei tanácsában, és mindenki úgy gondolta, hogy ő aztán elevenek és holtak fölött rendelkezik, hogy kinek a műveit mutathatják be, meg kinek nem. Most erről szó nem volt, mert ő mindenkit támogatott. Tehát nem, ő nem érezte azt, hogy neki az a hivatása, hogy itt most eldöntsön sorsokat, vagy ő eldöntse, hogy melyik zenemű alkalmas arra, hogy rádió felvétel legyen belőle, vagy nem. Ő úgy gondolta, hogy mindent vegyenek fel, és aztán majd az élet kiforogja, hogy mi marad, és mi nem marad. És nagyon azért hagyta, mikor kezdett a keze fájni, tényleg borzasztó, mert hát a háború után én sokat hallottam, meg sok koncertjük volt anyámmal is, hogy nem neki írtam, de maguknak írtam, volt egy-két zongorás szonátája, amivel akkor bejárták egész Nyugat-Európát, nem egész, de mondjuk, de Berlinig eljutottak, az biztos. Az Univerzál kiadó kötött vele nagyon fiatal, a 20 éves korában egy
szerződést, és onnantól kezdve ott jelente meg az összes műve. Úgyhogy háború előtt nagyon úgy indult, mint egy üstökös, és mindenféle nagyságok fogadták őt, amerre járt koncertezni. De hát ezt csak hírből tudom. És akkor és saját koncertinójával járta a világot, és nagyon nagy sikerei voltak. Nagyon keveseket aludt, és amit én sose értettem, hogy azt hogy tudja csinálni, hogy később is az volt, hogy délelőtt dolgozott otthon, akkor ebéd, szigorúan 1:30-kor volt az ebéd, és utána bement a szobájába, egy ilyen óriási széles ágya volt, azon ilyen átlósan végigfeküdt, de úgy, hogy a lába, a cipős lába az már lelógott. 10 percet pihent, vagy aludt, ő azt mondta, hogy aludt, én nem tudom, hogy lehet így. Utána fölkelt, megrázta magát, és elindult gyalog a Zeneakadémiára, és tanított 3-tól 6-ig, 7-ig, és aztán koncert, vagy ilyesmi. Úgyhogy ez így volt. Figyelj, van egy-két olyan darabja, amit én se szeretek, úgy érzem, hogy nem sikerült, hogy nagyon erőltette, egyrészt nagyon erőltette ezt a népi vonalat, aztán ezt abba hagyta, de aztán utána meg, ami szerintem a, hogy mondjam neked, szóval a kortárs zenének szerintem generál hibája, hogy túl hosszú, hogy nem bírják abba hagyni, hogy sok befejezése van. Én nagyon sokat, a zongora darabjait nagyon szeretem, aztán van egy-két olyan darabja, meg dala, meg kórusműve, amit nagyon szeretek. A József Attila dalok közül is, meg van egy József Attila kantátája, ami nagyszerű, szerintem. Aztán Radnótit is nagyon jókat, de a legjobban a Nelly Sachs dalait szeretem. Aztán nagyon szeretem a harmadik zongora versenyt, azt nem szeretem. De az első zongora versenyt, meg a koncertinót, azt nagyon szeretem. A másodikat azt egyszer hallottam, és nincs róla emlékem. Tehát arra nem tudok mit mondani, csak tudom, hogy van. De azt egyszer hallottam, amikor eljátszották, és azóta se. Én emlékszem arra, hogy van egy Brácsa versenye, ami például egészen kiváló, azt a Lukács Pálnak írta, és aztán a Simor András játszotta nagyon sokszor, hiszem díjat is nyert vele, és azt nagyon szerettem, de azt se játssza soha senki, állítólag nagyon nehéz.